Szombaton az időjárás nem igazán fogadta kegyeibe azt a 13 csapatot, akik beneveztek a hagyományos Herceg-Szántói falunapi kupára. A csoportokból a legjobb 8 alakulat került tovább, ahol már egyenes kieséses formában folytatódott a küzdelem. A döntőt, melyet a helyi főszervező szavaival élve a Jugoszlávia felüli pályán játszottak, az ezúttal Dardos Ferenc vezette Hurkamajom nyerte meg 3-0-ra a Taba Épker ellen. Csapat magja az nagyon jó volt, akik kezdők voltak, végig jó teljesítettek. Hát a cserékkel köztük magam is hát elfogadható teljesítményt nyújtottunk. Szerintem megérdemelten nyertük meg a tornát. Kupa győzelem volt a cél egyáltalán? Hát így van természetesen, így jöttünk ide. Végül is sok első osztályú játékos volt benne, ez volt a lényeg, hogy megnyerjük. Sikerült. Nem először fordulsz meg csapatokra Szántón, ha jól tudom. Hát így van, ez most már 8., 10. alkalom volt körülbelül, ez volt a 6. kupa győzelem. A második helyzet Taba Épker csapata adta a gólkirályt Bolvári Dávid személyében. Taba Épker néven vagyunk, terembajnokságban is el szoktunk indulni, ugyanez a csapat, ahogy itt van. Vannak benne Csanádiak, Garaiak és Dusnokiak egyaránt, így egy baráti társaság. A várakozásokhoz képest azt hiszem felülmúltuk magunkat, mert én azt mondtam, hogy a csoportba tovább jutunk, már jók vagyunk. A csoport az hát könnyűre sikeredett, mert 2 kapott góla és 17 rúgott góla 100%-osan léptünk tovább. Utána azért már jöttek a nehezebb meccsek, de túléptünk rajta, tehát a döntőbe sajnos kaptunk egy gólt, ami után nem nagyon tudtunk lőni, előre kevesek voltunk, úgy érzem. Utána kaptunk 2 szerencsés gólt az ő szemszögükből, és így 3-0-ra kikaptunk. A király cím ez ilyen mindennapos móka nálad, vagy ez egy kivételes eset? Nem, ez egy kivételes eset. Úgy mondva, a testem szokott inkább lőni, csak most az első meccseken följebb léptem mellé, és akkor így sikerült most egy gól király címet összehoznom. A harmadik helyért a pirosmezes Dávod Stars 3-2-re verte a bajai ITV-t. Folytatása következő hétvégén Sükösdőn, majd az Érsek családi falunap következik.